A tiltott csíki sör többségi tulajdonosát, Lénárd Andrást már 16 éve embercsempészet miatt keresik az Amerikai Egyesült Államokban, tudta meg a Magyar Nemzet. Lénárdot 2001-ben tartóztatta le az amerikai rendőrség, amint Kanada és az Egyesült Államok közötti zöld határon autójában három külföldi nőt csempészett az országban. A nők egy amerikai striptízbárban táncoltak volna, de nem kaptak vízumot. A tettenérés után az üzletembert külföldiek becsempészésével vádolták meg. Lénárd amerikai állampolgárságú menyasszonya kifizette az 50 ezer dollárnyi óvadékot. Szabadlábra helyezése után távozott az Egyesült Államokból. Az ügy jelenleg is függőben van, mert a gyanúsított eltűnt a hatóságok szeme elől, és nincs nyoma, hogy visszavonták volna a letartóztatási parancsot. A Magyar Nemzetnek Lénárd András azt mondta, nem szívesen emlékszik vissza arra, ami vele az Egyesült Államokban évtizedekkel korábban történt.